Na, és már tényleg a 400 gyors következik. Mondjad, hogy mi. 400 gyors. Női. Jól elkapta rajta. Mi áll meg vele? Hát, igen, ennyi a fordulónál azért kapott. Igen. Ja, mondtam neki, hogy gyakorolja, de hát... Nem baj, ja, jó ez nagyon jól tartja. Jó, de nem kell ám mennie van. Menni fog vele. A fordulónál mindig kap. Ja. Na most jól fordult. Most jól fordult. Azt is el akarja verni. Nagy verseny, ja. Na, ott a forduló, és ott az idő. Az nem jó. Jobb, mint az előző. Mennyivel fordult? Mi? Mennyivel fordult 100-nál? Ez már 150? Nem. 100. 1.10.66 lesz föl. Na nem, 1.11.04. Aha, úgy nagyon bekezdett. Ja. De Jézusom, 5 percet akar úszni? Nem tudom. Gyerünk, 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 ez az. De most... Nagy verseny lesz. Azért aztán mi? De majd szurkoljatok neki. Szurkolunk van. Nagy verseny. Egyszerre fordulunk. 150-nél 3 tized volt. 2 tized volt. Most kérdés, mennyi lesz a 200? De durva. 2 volt. Na, lassultak. Ja, persze. Meg fogja verni. 600-ad Fogja verni. Lehet. Óriási. Gyerünk, gyerünk, gyerünk. Ez az. Lehet, hogy megveri. Ez az. Olyan neki. Nem tudom, hogy mennyi lesz neki. Hogy erő mennyi lesz. Gyerünk, gyerünk, gyerünk. 150 méter. Ne nézegesd! Ja. Ő is fáradt. Még. Egy tized. A Hágránya Marianna. Majd között. Ez az, nem tudja visszafogni magát. Nem. Ja, ez 250 volt. Ez még mindig nagyon erős. Ja. Ez még mindig nagyon erős. Nagyon erős, Jézus Mária. Hát lehet. de azt 501. Gyerünk, gyerünk, gyerünk. Hát, 345. Meg lehet. És egyre jobban fordul. 3 tized az ő előző. Egyre jobban fordul. Nem így bírt ki ezt a százat nagyon. Kezd elmenni. Kezd elmenni. Hihetetlen. Jó, de még van egy szó, vagyis hát építem. De Oda néz. következőnél integessetek neki. Következőnél. Nem most még. Még 100 van. És oda néz. Gyerünk! Gyerünk! Mennyi volt? Nincs 22 volt. 350. Jaj, nem lesz meg. Nem lesz meg a osztály. Meg lehet.
lesz. Gyere, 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 gyere! Gyere, gyere, gyere! Ott már. Gyere, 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 gyere! 7, 8, nem igaz, megvan. Megvan! Megvan? 9, 23. Na gyerünk, integes! Szép volt. Hey! Jézus Mária! Mekkora időt Gondolom, tudom megnézni, hogy 4-5 nem tudom. Szép volt. azt a mindenit. Hát ez lehet, hogy országos csúcs. Azt mondom, 5-0-1 volt, ha jól emlékszem. 5-0-1, 23. Félelmetes. Azt hiszem országos csúcsot úszottam. Kétségbe volt esve, hogy benevesztem 5-18-ra. Én mondtam neki, hogy 5-10-et úszik, de erre nem gondoltam volna. De, és akkor a 200 pille? 2.30. Igen. Oké. De nem is Nem, lieg, megvan. de nem is lieg. Vegyed, veszed még, ugye? Nem megy közelebb, ja? Rossz az óra. Dehogy rossz. Na jó. Igen, de nem hiszem el. Gratulálunk. Letnágel, a letértenek kell. Láttuk. Felhívnám a versenyzők figyelmét, hogy a medencét 1 óra 55 percig bemelegítésre lehet használni, 2 órakor jön megnyitóba a kezdődnek a futamok és a 200 méteres fejfőmelmutás lesz az első szám. Azt mondta, hogy 1 óra 55. Érnek el, az előtérben lehet majd átvenni a dobogó mellett. Mindjárt itt van. Mondasz egy pár szót? Na gyorsan, mondjad. Mondjad. Mit érzel? Mondjad akármi. Jó volt, annyira könnyedén 5 ment. percen belül. Hát, Láttam 4-5 hogy a Szanekban nem Az első fordulód még tök gyenge volt, de utána már jobban fordultál, mint ő. Én annyira azt hittem, hogy De el se fáradtál. tök könnyedén ment. Úgy megijedtünk, hogy 1.11-jel kezdtél. Nem. 1.11-jel. Tényleg nem. De már a 6. hosznál elszámoltam. Várjál, 6. hosznál elszámoltam, nem tudtam, hogy most 6 vagy 8, és ki de kellett láttad, kezdeni. hogy itt tettem? Az nagyon jó volt, így jó. Mert pillanat, szuper, nagyon jó volt. Hát ez óriási. Nem értem, hogy lett 4 Gyerekeknek is utána, hogy így kell úszni, van? Igen. Meg kell néznünk, mert lehet, hogy országos csúcsot úsztál. Korosztályos, nem tudjuk. Nem más a Én nekem versenyen. 5-0-1 rémlik, de nem biztos ám. Ennyire más a verseny. Nem biztos, hogy az. Tehát Hát ez óriási idő. azt Ugye- mondom, hogy nem biztos, hogy az. Tehát ez... Jó. És lehet, hogy 800-on akkor így még jobb lesz. Na, Na, 800-on akkor ha hajráztam, nem tudom, látszódott látszott. Hát úgy ott látszott. látszott, amikor elindultál. Utolsó százon. Nagyon. Utolsó százon elindultál. 300-nál együtt voltatok. Igen. Azért néztem, hogy mennyi, és akkor láttam, hogy utolsó száz, de nem Az egy perc hosszot rávert egy hosszot. tök Igen. jó. De tudtam hajrázni, nem értem, egyszerűen nem értem. Egyszer egy pillanatra elveszítettelek, mert már annyira extázisba voltunk. Ja, de azt sem tudtuk, hogy most kiabálni nem mertünk. Mert nehogy azt gondolt, hogy. Aha, nem, a legyezés az jó volt. Az jó volt. Sárgát Úgy megörültem neki. Ezt nem értem. azért úgy döntött a végén, hogy legalább 5 percen belül legyél. Ez nagyon jó. 5-20-at. Úristen. Igen. Na hát ennyi. Ez hihetetlen. Hogy? Muszáj az 240-et megúszni Küllén. 35. Nem, mi most már 30-ba gondolkodunk. Bejött a Snickers, az jó. Ugyanazt fogom megint. Van 2 muterlány, nem lép. Köszi!